Tenisz. Sokak szerint a világ legnépszerűbb sportja. Csak felbecsülhető, pontosan meg sohasem állapítható az érte rajongó milliók száma. Játsszák nagyok, kicsik, felnőttek, gyerekek, nyugdíjasok, kisiskolások, kezdők és világsztárok. Björn Borg, John McEnroe, Jimmy Connors, a nevüket 100 milliók ismerik. Ütéseiket, mozdulataikat ennyien próbálják utánozni. A tenisz nagy követelményeket támaszt a játékosokkal szemben, és óriási gyönyörűséget okoz. Sok órás önfelett teniszcsata után is kellemes fáradtság érzésével hagyják el a pályát. Tenisz. Az emberi szervezetet leginkább igénybevevő sport, ami egyben a mai szabadidő kihasználás egyik legelterjedtebb változata. Röviden, a tenisz csodálatos. Sok szeretettel köszöntelek benneteket, gyerekek. A televízió gyermekosztálya újabb labdasulit indít. Tenissuli. Megpróbálunk néhány héten keresztül behatolni ennek a nagyon szép sportnak, nagyon izgalmas, nagyon fárasztó sportnak a rejtelmeibe. Azért választottuk ezt az évet erre a sulira, mert egy nagyon szép jubileum van a teniszsportban. 1881-ben építették Magyarországon az első teniszpályát, tehát pontosan 100 esztendővel ezelőtt. Bemutatom nektek Mahán Róbertet. A magyar tenisz egyik kiváló képviselője, sokszoros bajnok, Davis-kupa játékos. Megkérjük, hogy segítsen nekünk ebben a tanulási folyamatban. A legelső kérdésünk, és ez nem csak az enyém, hanem a gyerekeké is, hogy mikor kell elkezdeni teniszezni. Te például hány éves korodban kezdted? Én 8 éves, 9 éves lehettem, amikor először ütőt fogtam a kezembe, de a vélemények erről még erősen megoszlanak. Van, aki azt mondja, hogy korábban is érdemes elkezdeni. Ha korábban, 6-7 éves korban, akkor természetesen kisebb, könnyebb ütővel, esetleg műanyagütővel, szivacslabdával, amit majd esetleg látunk a későbbiek folyamán, és aztán folyamatosan így tovább. Akkor a 13 évesek most már ne is figyeljenek, ők már végleg lekéstek erről? Ők sem maradtak le semmiről. Ha lehetőségük nyílik, akkor ők is elkezdhetik a játékot, bár nagyon nehéz az elmulasztott éveket bepótolni. Mire kell különösen odafigyelni az elején, az első években, az első foglalkozásokon, hónapokban? Az első alkalmakkor a labdával kell tulajdonképpen megismerkedniük, a labdaérzéküket fejleszteni, mozgáskészségüket, a pályán való mozgás az tulajdonképpen teljesen más, mint ha az utcán egy futóversenyen vagy kergetőzés közben mozognak a gyerekek. Tehát a tudatos mozgásra kell odafigyelni? Pontosan erről van szó. Miről beszélnéd le a kezdőket? Mit ne csináljanak? Hát nagyon nem beszélném le őket semmiféle mozgásról, azért, mert épp a teniszt választották, de inkább rábeszélném őket, hogy nagy-nagy akaraterővel és lelkesedéssel szolgálják ezt a sportágat. Köszönöm szépen. Mi kell a teniszhez? Tehát ahhoz, hogy elkezdhessünk játszani. Hát, mindenre van szükség? Teniszhez. Elsősorban teniszpályára van szükség. Utána a teniszütőre, felszerelésre, labdára is már mehet is a játék. Lehetne egy picit részletesebben, mondjuk a teniszütőt? Hát itten lehetne, hogy ha szabadna bemutatnék néhány teniszütőt. Ez például nem a legújabb, 100 éves modell. Valamikor ezzel is teniszeztek, valamikor értékes ütő lehetett. Ennek a mai változata, amely szintén fából készült, ezzel jó játékosok játszanak ma. Fémkeretes teniszütő, amelyek rugalmasabbnak tartják a szakemberek, mint a faütőt. Csak itt van valami, ami a többi nincs. Igen, hát ezt az a cég, amelyik ezt az ütőt előállította, azért tette be, hogy megelőzzön bizonyos sportártalmat, nevezetesen a teniszkönyöket, hogy a rezgéseket, amelyek a labda megütésekor a kézbe karba végigszaladnak, az ne a könyökben kössön ki, hanem levezesse az ütő. Te milyen ütővel játszol? Én egy ehhez hasonló ütővel játszom, mint amit most a kezembe tartok. Ez egy grafit ütő, azért gyártják a cégek, hogy még rugalmasabbá, még könnyebbé tegyék a teniszjátékot. Ennyit az ütőről. Labda? Mindegyiknek hasonló a tulajdonsága, levegő van benne, persze nem felpumpálják, hanem a készítéskor nyomják be, és ez adja a rugalmasságát. Öltözék mindig fehér? Hát az öltözék legtöbbször fehér, vannak versenyek, ahol előírás a fehér, például Wimbledonban, de a színes televízió közvetítések miatt természetesen hát a színes felszerelés is elterjedt. Vagyis mi mit ajánlunk akkor? Tulajdonképpen teljesen mindegy, hogy milyen felszerelésben, milyen színűbe kezdenek a gyerekek. A lényeg az, hogy teniszezzenek. Azt hiszem mindenféle tanulási folyamathoz hozzátartozik,
lehet vitatkozni rajta, hogy ez jó vagy nem jó, de mégiscsak része, hogy megnézzük, hogyan alakult ki az, amit éppen tanulunk. Vagyis egy egész rövid tenisz történelem következik. Valamikor a 13. században Franciaországban kialakult egy labdajáték, egy ütőlabdajáték, jeu de pomme-nak hívták. Eleinte csak kézzel ütötték a labdát a két térfélen álló játékosok egymásnak, az veszítette el a pontot, akinek a térfelén lepottyant a labda, leért a földre. A két térfelet elválasztották egymással kötéllel vagy valamilyen egyéb eszközzel. Aztán bevezették az ütőt már hozzá. Ez egy nagy ormótlan ütő volt rövid nyéllel. A 15. században már húr is volt ezen az ütőn, először dróttal, aztán pedig a bélhúrral próbálták meg rugalmasabbá tenni, hogy jobban menjen el róla a labda. Azért, hogy rossz időben is lehessen játszani, úgynevezett labdaházakat építettek. Bizonyos francia kisvárosok képéhez, a templom mellett, az iskola mellett hozzátartozott a labdaház is. Volt olyan fajta játék, amikor az ellenfél háta mögött lévő falra ütötték a labdát, és onnan pattant vissza, és ezt a visszapattanó labdát kellett aztán ismét az ellenfél térfelére átjuttatni. Egy nevet az, aki a tenisz történetével is foglalkozni akar, meg kell jegyezni. Wingfield őrnagy. Ez egy brit katona volt a kelet-indiai hadseregben, és ő alkotta meg tulajdonképpen a tenisznek a szabályait. 1873-ban ki is adott egy könyvecskét, ebben minden le volt írva, szép rajzok is voltak hozzá, homokóra alakú pálya volt, a közepén volt háló, és már a rajzon az is látható, hogy volt adogatóudvar, volt fogadóudvar. 1874-ben ez a Wingfield őrnagy szabadalmaztatott, méghozzá valami egészen furcsa dolgot, ma is talán fölkapjuk rá a fejünket, bizonyos hordozható teniszpályát. Na nem az egész pályát hordozta, hanem csak a rajta lévő felszerelési tárgyakat, a hálót, az ütőket. Tulajdonképpen az egész szabadalom egy doboz volt. Egy jó nagy doboz, amiben beletettek mindent, ami a teniszezéshez szükséges volt. Elindult a tenisz világhódító útjára. Akkoriban persze még másképp játszották, más mozdulatokkal, és ahogy a kép elárulja, más felszereléssel. Ilyen ruhában teniszeztek volna? Hasonló ruhában játszottak akkor. A játék annyiban különbözött a maitól, hogy sokkal lassabb volt, mint ahogy képen látjuk. Két volt kiváló játékosunktól, Jancsó Antaltól és Komáromi Ferenctől, akikről hadd mondjam el, hogy Budapesten edzők, és így szolgálják tovább a tenisportot. Szemben ezen a képen Jancsó Antal, háttal Komáromi Ferenc. Nagyon szép technikával hajtják végre az ütéseket. Igen, de ez egy kicsit más azért, mint ahogy ma játszanak a legjobbak, és nem a legjobbak. Ebbe játszottak a férfiak, az urak és a hölgyek. A hölgyek hosszú ruhában, ma inkább báli ruhának neveznénk ezeket a ruhakölteményeket, kalappal, fülbevaló, minden csecse-becsével, ami akkor divatos volt. Múlt század végi vegyes páros? Valóban, azt játszanak most a hölgyek és a férfiak. A hölgyeket nem mutattuk még be, Szörényi Judit és Szabó Éva, ők még ma is aktív játékosok, sokszoros magyar bajnokok. Még nem esett szó arról, miközben azért hadd gyönyörködjünk néhány kocka erejéig ezekből a képekbe, hogy Magyarországon a tenisz hogy kezdődött. Az első teniszpálya, az már elhangzott, 1881-ben épült a mai Gorki fasor 9-es számú házának a területén. Zsigmondy Pálnak hívták az építőjét. A Magyar Teniszszövetség 1907-ben alakult, de bajnokságokra már korábban sor került. Az első magyar teniszbajnokságot 1894-ben rendezték. És mindazok a képek, amelyek a mozgóképeken kívül idáig szerepeltek műsorunkban, Szőke Pál sporttörténész, tenisz szakértő szakíró archívumából valók. Hát gyerekek, ennyit bevezetésképpen, ennyi történelemből. És most kezdődjék a tanulás, vágjunk bele a közepébe. Egy kis szabálymagyarázattal. A teniszpályát vonalak határolják, amelyeken belül az érvényes terület, ide kell a labdának leesnie. A háló ketté osztja a teniszpályát, amint látjuk. A két fiatalember, Nemes András és Patai László, a BSE két játékosa segítenek a szabálymagyarázatban. A játék adogatással indul, a pálya jobb oldaláról adogat a fiatalember, és amennyiben az érvényes területre érkezik, amelyet a
pórjasan T-vonalon belüli területnek adolgató udvarnak hívjuk, úgy folytatódhat a labdamenet. A labdamenet, ha befejeződik hibázással vagy pont megjátszásával, akkor 15 pontot kap az egyik játék. Vagyis ha nem ütöm a vonalon belülre, hanem a vonalon túlra, vagy szélesre ütöm a labdát, akkor veszítettem azt a labdamenetet, és akkor semmi 15 az én szemszögömből nézve. És ezután kezdődik a következő labdamenet, viszont az adogatás most már a pálya bal oldaláról, és ez így váltogatva addig folytatódik, ameddig valamelyik játékos el nem éri az úgynevezett játékot, tehát 4 labdamenetet egymás után megnyer, vagy pedig két-két nyert, illetve vesztett labdamenet után egyenlő állás alakul ki, és ekkor kell 2 labdamenetet egymás után megnyernie ahhoz, hogy egy játék legyen. Ezt hívják game-nek. Itt vezetek 1-0-ra, hogyha ez egy mérkőzés. Igen, és így folytatódik tovább a játék, ami a számolást illeti egészen 6-ig. 6-ot elért játékos megnyerte az első játszmát. Ha 2 game, illetve 2 játék előfordulhat olyan helyzet, hogy felváltva nyerik a játékokat, gémeket, és akkor 5-5 alakul ki, ebben az esetben 7-5-re lehet nyerni. Ha 6-6, mondjam még hozzá, ha 6-6 alakul ki, akkor úgynevezett rövidített játékot játszanak, aminek a számolása kicsit komplikáltabb, talán később arra visszatér. Oldalt látunk egy folyosót. Ez csak a páros játéknál érvényes terület, ilyenkor a pálya egész területe érvényes párosnál, egyéniben ezt a területet érvénytelen területnek számítják. Köszönöm szépen, ennyit szabálymagyarázatból. A különböző labdasulik nagyon szép hagyományai, minden gyerekkel, aki a labdasulikba járt, beszéltem erről, vagy sok gyerekkel, és mindegyik azt mondta, hogy ez egy remek hagyomány, az, hogy mindig játszunk is, nem csak tanulunk, játszunk is. Most ez következik. Játék közben tanulunk, amelyet bemutatnak a Vasas, a BSE, az MTKVM és a Dózsa sportiskolásai. Miért tapsolnak? Nehezítve ezzel a gyakorlatot, és figyelemfelkeltés céljából szintén. Most, hogy megfordulnak a tengelyük körül, ez azért csinálják, hogy némileg váratlan helyzetbe érje őket a labda dobása, tehát ne felkészülten várják, ne tudják, hogy hova érkezik a labda. Gyorsaság, reflex? Erről van szó, igen. És újabb ez? gyakorlat következik. Itt, ahogy látjuk, már az ütögetést utánozzák a gyerekek, egyenlőre ütő nélkül. Egyet pattanhat a labda. A lényeg a hozzáálláson, a jó előkészítésen, és hogy a labdaérzéküket bizonyítván egymásnak ütögethessék a labdát. Szóval nem az a fontos, hogy az ütés maga jó legyen, hanem úgy álljon oda oldalt, hogy az Itt ütéshez még oda ebben kell? a stádiumban nem az a fontos, hogy szép kivezetve üssön a kezével a labdát. A következő gyakorlat már mozgás közben, nem állóhelyben, futás közben, labdaérzékfejlesztő gyakorlat. Egy pattanás után tenyérrel vagy kéz fejjel a levegőbe emelni a labdát, és lehetőleg meguruljon el a labda. Te is csináltál ilyet annak idején, amikor kezdő teniszező voltál? Akkor ilyen gyakorlatokat még nem találtak ki a számunkra. Sajnos, vagy hála Istennek? Nem is tudom, talán sajnos. Na és most? Ez már ütő, mini teniszütő a gyerekek kezébe. Végre ütőt foghatnak a kezükbe, ez gondolom nagy öröm számukra, és most egy olyan gyakorlatot csinálnak, amelyikkel egyik oldal, másik oldal, az ütő egyik oldalával, másik oldalával érintik a labdát, ütögetik le maguk elé. Ugyanezt futás közben próbálják. A teniszjáték nem álló játék, mindent mozgásból kell végrehajtani, és ezért nagyon ritka az olyan alkalom, amikor állóhelyből valamilyen gyakorlatot végezhetnek a gyerekek. Csak mellesleg szeretném megjegyezni gyerekek a televízió előtt, hogy figyeljétek különösen ezeket a gyakorlatokat, mert a mai házi feladat ezeknek a gyakorlatoknak, ezeknek a játékoknak a megtanulása, otthon való begyakorlása lesz. Mini teniszütővel is lehet, ezt minden sportszerboltban kaphattok csinálni ezeket, ahhoz, hogy aztán a következő óra magasabb szintű feladatait majd végre tudjátok hajtani. Itt most valami más látok. Igen, ez egy gyakorlat, amely fogócska néven vált ismerté a teniszezők körében is. A fogó ugyanúgy pattogtatja tovább a labdát, a többiek igyekeznek távol helyezkedni tőle, nehogy megérintse, hisz a normális játszótéri fogócska szabályai szerint, akit megérintenek, az lesz a fogó. És ki győz? Van egy végső győztes? Vagy csak egy végső vesztes? Lehet a játékot úgy alakítani, hogy akit megfogtak, az fogó lesz, és a fogók száma növekszik, és elfogy azoknak a száma, akiket még nem érintettek. Hát köszönöm szépen Lugosi Lillának is, aki a játékokat a gyerekekkel bemutatta.
Itt még folyik a fogócskálás és a játék tovább, nekünk azonban elmúlt az órának itt a vége, mindjárt csöngetnek is. Egy szó mint száz mára búcsúzunk, gyakoroljátok azt, amit legutóbb, illetve ezen az órán láttatok, és megígérem, hogy legközelebb már igazi ütővel, igazi labdával játszunk. Szervusztok, viszontlátásra! Szervusztok, gyerekek! A tenisz suli második órája következik. A világ jelenlegi két legjobb teniszezőjének, a svéd Borgnak és az amerikai McEnroe-nak a játékát láthatjátok. Észrevehetitek majd lassításban is, hogy mindketten, legalábbis ebben a labdamenetben az alapvonalon játszanak. Bár Borg adogat, a labdamenetet McEnroe nyeri egy kitűnő egyenes ütéssel. Segítőtársunk most is a tenissuli óráján Mahán Róbert, a Magyar Davis Kupa csapat játékosa Taróci Balázs mellett. Nos, mi kell a jó alapvonal játékhoz? Nagyszerű példa ez rögtön ez a labdamenet, amelyet Borg és McEnroe hajt végre az idei Wimbledoni döntőbe. Pontosan ebben a labdamenetben láthatjuk azt, hogy mennyi erő, energia, összpontosítás, ügyesség, az ellenfél eszén való túljárás szükséges ahhoz, hogy valaki ezen a szinten ilyen magas tudással rendelkezik. És még valami, amit úgy szoktunk mondani, hogy lábmunka. A lábmunka elengedhetetlen ehhez a sportághoz. Korábban talán már beszéltünk róla, itt mindent mozgás közben hajt végre az ember, álló helyzetben szinte nem kap labdát. Mindenhova oda kell érni. Nagyszerű, ízelítő volt, azt hiszem, ez a labdamenet, a teniszjáték igazából. Az első órán szó esett viszont néhány játékra előkészítő gyakorlatról, no meg arról is, hogy a kezdők többnyire ma már a mini tenisszel kezdik. Itt tehát a teniszpályán most mini teniszpályákat építettünk ki. Miért is lényeges ez a kezdők számára? Nagyon fontos, mert a fiatal korban még nincs meg az az erő, állóképesség, és főleg inkább azt mondanám a karerő ahhoz, hogy a gyerekek az igazi teniszütőt használják, és az ütéseiket jól előkészítve, szépen végrehajtva tanulják ezt a csodálatos játékot. Ezért a szakemberek és a kutatók közös munkája alapján sikerült ezeket az ütőket kikísérletezni, amelyek műanyagból készültek, a labdák szivacsból, és mindig a megfelelő pontra, megfelelő magasságba ugornak vissza a labdák, és ezért sokkal könnyebb a gyerekeknek a helyes mozgást elsajátítani. Ezeket az ütőket és a labdákat igen könnyen be lehet szerezni. Nagyon könnyen, akármelyik hazai sportboltban kaphatók, elérhető áron, és még amit hozzáfűznék, hogy nem szükséges hozzá eredeti, igazi teniszpálya sem, bárhol a házak környékén, játszótereken, iskolaudvarokon, ahol egy kicsit és egyenes szabadtér van, akár még füvön is, gyakorolni lehet, és így lehet könnyebben megszerezni azt a készséget, vagy képességet arra, hogy a labdát pontosan találjuk el. A teniszjáték elkezdéséhez ezek szerint nem kell más, mint bármilyen borítású sík tér, egy háló, egy ilyen labda és ütő. No de a mini teniszütőt is meg kell fogni. Hát egyáltalán hogyan fogjuk meg az ütőt? Milyen ütőfogásokat ismerünk? A teniszjátéknál fontos az ütőfogás. Alapvetően kétfajta ütőfogást különböztetünk meg egymástól. Inkább a versenyzőkre gondolok már, ahol már kikristályosodott ez a része a teniszjátéknak. Az egyik ütőfogás az úgynevezett változatlan ütőfogás, magyarul kalapácsfogás. Ezt úgy értendő, mintha egy kalapácsot fognánk a kezünkbe, és egy szöget ütnénk valahová, esetleg az asztalba otthon. Amivel ezzel a kalapács ütőfogással minden ütésfajtát ütünk. Adogatástól a röptéig, a fonáktól a tenyeresig. A másik ütőfogás az úgynevezett változtatott, amelyet használunk a fonákhoz. Ennél egy kicsit elfordítjuk az ütőt jobb felé. Ez azt jelenti, hogy egy V betűt alkotó hüvelyk és mutató ujjunk az ütő bal oldalára kerül. Ezzel kialakul az a helyzet, hogy a csuklónkat meg tudjuk támasztani az ütő bal oldalán, és nem fordul ki az ütő a kezünkből fonákütésnél. A tenyeres ütésnél viszont ez az úgynevezett V betű az ütő tetejére, inkább a jobb oldalára kerül kissé, és ezzel érjük el azt, hogy a tenyeres ütésünket egy pörgetés ütés
helyzetre tudjuk alakítani, így nyerjük el azt a helyzetet, hogy a labdánk biztonságosan a pályában marad. Vannak olyanok, akik két kézzel fogják az ütőt. Manapság egyre divatosabb, különösen a hölgyeknél, de a férfi játékosoknál szintén, például erre Borg, Connors és még jó néhány nagymenőt tudnék említeni. Hogy miből alakult ki ez náluk, az nem lehet tulajdonképpen pontosan tudni. Valószínűleg abból, hogy kiskorukban elég vézna gyerekek lehettek, és nem tudták a fonákütést egy kézzel végrehajtani. Ezért a bal kezükkel, illetve hát a balkezes játékosnál a jobb kezükkel megtámasztják az ütőt, tenyeres ütőfogásra fogják az ütőjüket alapütésnél, így a fonáknál is, és megtámasztják a bal kezükkel, és ezzel egy pörgetést tudnak adni a labdának, amely szintén a biztonságot szolgálja, tehát a vonalakon belül érjen talajt a labda. Most már láttátok, hogyan kell fogni az ütőt. A kérdés, hogy hogyan üssük meg vele a labdát, egyáltalán a lényeges alaphelyzeteket, alapütéseket hogyan sajátítsuk el. A tenissuli tanulói már el is kezdték az első gyakorlattal, rávezető gyakorlatokkal szoktuk az ütéseket bemutatni, illetve megtanulni. Vízszintes kaszálás néven ismert ez a gyakorlat, amit a gyerekek bemutatnak, ütővel, mindkét kezükkel fogják az ütőt, fonák és tenyeres ütést hajtanak végre egy készenléti helyzetben, ezúttal álló készenléti helyzetben. A második gyakorlat az egy tenyeres ütés bemutatása, ez már mozgó készenléti helyzetben kell, hogy megvalósuljon. A gyerekek hátra készítik az ütőjüket, és laza, könnyed lendülettel előre hozzák. Nagyon fontos, hogy ne görcsösen vigyék előre az ütőt, mert akkor abból egy nagyon bizonytalan ütés lesz, hanem szép lazán messze előre vezetve. Ahogy látjuk, Benyik János az egyik tanulónak kijavítja a mozdulatát, nagyon lényeges mozdulatot mutat, hogy az ütő feje az csípő magasságba, ne a föld felé mutatva haladjon előre, és a hátsó lábával pedig kövesse a mozdulatot. Na vajon sikerült-e javítani? Reméljük, hogy sikerült, már sokkal jobb. A harmadik gyakorlatot már 2-3 lépéssel egybekötve kell végrehajtani. Ez már egy nehezebb, összetettebb ütés, mert mozgás közben, tehát nem ahol állunk, oda érkezik a labda, a képzeletbeli labda, hanem meg kell támadnunk. Ez már nehezebb gyakorlat. Azt bizonyára észrevették a srácok, hogy labda nélkül hajtjuk végre ezeket a gyakorlatokat. Igen, ezt így kell megtanulni. Először a helyes mozdulatot kell magunkévá tenni, és csak utána lehet labdával végrehajtani, mert a labda egy zavaró körülmény. Legalábbis kezdetben. Igen. Azért ne higgyétek, hogy csak a labda nélküli gyakorlatokat mutatunk be. Íme előkerültek a labdák is. A labdás gyakorlat hasonló az előbb látottakhoz, tehát itt a zavaró körülmény megjelent. A gyerekek jól előkészített, hátra lendített ütővel, majd lazán, előre lendítve juttatják az ellenfél térfelére a labdát. Az alapütéseket láthatjuk, a tenyerest, most éppen Bartos Csillától és Püski Ottótól. Bartos Csilla specialitása az előre pörgetett tenyeres ütés. Fonákról 2 kézzel fogja az ütőt. Hol kell megütni egyáltalán a labdát? Milyen magasságban? Csípő magasság az optimális magasság, ilyenkor tudjuk a megfelelő lendületet, erőt átadni a labdába. Püski Ottó tenyeresét, majd Fonákját látjuk, aztán Csanádi Klára. Kicsit korábban kellene találnia a labdát, és közelebb menni hozzá, túl messziről üti meg. Nemes András. Rendkívül fontos szerepe van a lábmunkának itt is. Nagyon fontos a lábmunka, a mozgásból való játék alapja. Hogyan kell odaállni egy ütéshez? Az érkező labdának oldalt fordulva, a vállunkat mutatva, Püski Ottónál jól lehetett látni, elfordulva azért, hogy lendületet tudjunk venni, és ezt a lendületet az erővel együttesen a labdával közölni. A teniszjáték gyakorlását többféle segédeszköz is segíti. Ilyen például az adogatógép.
Nos, miben segít az adogatógép? Nagyszerű partner és az edzőnek a segítő társa. Ott, ahol több tanítvány van, és az edzőnek korrigálnia kell egyes ütéseket, de akár még versenyzőknél is csodálatos segédeszköz, szinte ugyanarra a helyre képes dobni a labdákat, órák hosszát, csak a labda számától függ, hogy meddig tudunk egy-egy gyakorlatot ismételni. Komoly terheléseket tudunk élversenyzők számára így adni. Az adogatógép állítható, tehát kezdők is használhatják. Hogyne, a röppályája nagyszerűen állítható, a sebessége, a magassága, és számos gyakorlatot tudunk vele elvégezni. Most különösen az alapütéseket tudjuk vele célszerűen gyakorolni. Ezért eléggé gyorsan jönnek a labdák, és majdnem kiszámíthatatlanul. Ezek a versenyzők már erősen haladóak, hiszen az ifjúsági és erdülő válogatott keret tagjai megfelelő erőállapottal is rendelkeznek ahhoz, hogy ezt a sebességet elviseljék. Adogatógép nincs mindenütt. Jóval több helyen található viszont a teniszfal, egy újabb segédeszköz, talán régebbi, amelynek a segítségével az alapütéseket nagyon jól lehet gyakorolni. Olyannyira jól, hogy fiatalabb koromban magam is órákat töltöttem a teniszfal előtt, lévén más partner nem volt. Ez a teniszfal szivacsból készült, míg a korábbiak betonból vagy téglából. Alapütéseket, röptejátékot, bármit lehet rajta gyakorolni, most azonban maradjunk az alapütéseknél. Látjuk, hogy akár állóhelyből, de inkább mozgásból saját magunk szabhatjuk meg az irányát, hova menjen a labda, és a szivacsról, a teniszfalról mindig visszapattan a labda, nem úgy, mint esetleg egy ellenfélről vagy egy partnerről. Otthon is megpróbálhatjuk gyakorolni, nem a lakásban feltétlenül, a ház falának, ha a szomszédoknak nincs ellenére, vagy kertben felállítva hevenyészet teniszfallal nagyszerű partnernek tud bizonyulni. A teniszjáték egyik legfontosabb ütése az adogatás, a nyitóütés. Olyannyira lényeges eleme ez a játéknak, hogy ezzel egy külön teniszsuli órán foglalkozunk. És majdnem ilyen fontos az adogatás visszaütése, angol szóval a return is. Hát mi a return szerepe, fontossága, és egyáltalán hogyan kell ezt ütni? Ahhoz, hogy folyamatos játékot kialakítsunk, ugyanolyan fontos az adogatás visszaütése, mint maga az adogatás. Előtte, hogy látjuk Benyik Jánosnál, nagyon koncentráltan, apró mozgásokkal saját magunkat mozgásba hozzuk, hogy ne érjen váratlanul az ellenfél adogatása. Az első adogatást igyekszünk lefogni, esetleg a lábhoz. Ha nem jól sikerült, második adogatás, puhább adogatás pedig kemény, pörgetett ütéssel valamelyik irányba elindítjuk a labdát. Mi történik olyankor, hogyha az adogató netán rohamozza a hálót? Akkor kínálkozik két megoldás, amelyet az előbb említettem, hogy a felfutó játékos lábához irányítjuk a labdát, amely számára kényszerhelyzetet hoz, a háló szintje alól kell felemelnie a labdát, vagy pedig kereszt vagy egyenes irányban a vonalak mellé helyezzük a labdát. Az adogatás jó visszaütése egyben elindíthatja a támadást is. Pontosan így van, nagyon sok játékos fegyvere az, hogy ellenfelének második adogatását letámadja. Ezzel számára kedvező pozíciót, helyzetet alakít ki a hálónál, hogy a későbbiekben majd tanulásra kerülő röptét beüthesse. Az alapvonal játék egyik ütésfajtája az átemelés, idegen szóval a löb. Mikor alkalmazzuk ezt az ütésfajtát? Nagyon hatásos fegyver a hálót rohamozó játékossal szemben. Általában kiszorított helyzetből ütjük, ilyenkor jó magasra emeljük a labdát az ellenfél térfelére, lehetőleg az alapvonal környékére essen le, amennyiben az ellenfél hagyja leesni. Benyik János és Sziráki László mutatja most be ezt. Benyik átemelése után kell nyargalni Szirákinak. Nagyon jól sikerült, és már követi is az ellentámadás, és most ő kapott egy remek átemelést, amit leütött. Az átemelés egy másik fajtája, egy tempo átemelés, ezt láttuk most, az előrefutó háló felé mozgó ellenfél fölé emeljük a labdát, ez nem olyan magas, éppen hogy nem éri el. Ezt nagy labdaérzékkel, kiváló technikával rendelkező játékosok pörgetve, előre pörgetve ütik. Ennek jeles képviselői Nastase és örömmel mondhatom Taróci Balázs is. És Mahán Róbert átemelései, bizonyára ezek közt is volt emlékezetes. Nagyon szép emlékem fűződik ehhez az ütéshez, legutóbb Izraelben Davis kupát játszottunk,
és sorsdöntő mérkőzésen az izraeliek második játékosa ellen kiélezett állásban sikerült adogatásánál egy nagyszerű tempó átemelést ütnöm, és ezzel nyertem mérkőzést a saját magam és a csapat számára egyaránt. El tudom képzelni, milyen ábrázatot vágott az izraeli játékos. Kedves gyerekek, a teniszsuli második órája ezzel véget ért, a viszontlátásra egy hét múlva, és remélem, hogy addig a ma látottakat gyakoroljátok. Szervusztok! Tenissuli harmadik óra. Legutóbb megtanultuk, hogy hogy kell fogni az ütőt többek között. Ugye emlékeztek, úgy, mint egy kalapácsot. Kis V alak a második ujjunk és a hüvelykujjunk között. Aztán azt is megtanultuk, hogy van, aki ezen a fogáson változtatni szokott. Hogyha tenyeressel fogja, tenyeres oldalon, akkor egy kicsit jobbra, az ütő jobb oldalára csúszik el ez a V alak, vagy fonáknál a bal oldalára. Sőt, szó esett arról is, hogy van, aki két kézzel fogja, okát mindent megtanultuk szépen akkor. Az ütésekkel is kezdtünk ismerkedni. Szépen kivezettük a tenyerest, ugyanígy kivezettük a fonákütéseket. Megtanultuk az adogatás visszaütését. Alapvetően fontos ütés ez a teniszben. Sőt, egy nagyon fontos taktikai fegyverrel is megismerkedtünk, az átemeléssel. Ez volt legutóbb, hogy mi lesz ma, arra hadd kérjem meg Björn Borgot és John McEnroe-t, hogy mutassák be. Benne a hálónál, megfogja, megöli. Nincs más dolgunk, hogy ezeket az ütéseket megtanuljuk. Természetesen nem ilyen színvonalon, de hogy valami fogalmunk legyen. Kezdjük az adogatással. A legjobb magyar adogató játékos hírében álló válogatott Szőke Péter mutatja, magyaráz hozzá Mahán Róbert. Az alapvonal mögé a jobb oldalra feláll az adogató játékos, nyugodtan, koncentráltan. Nagyon fontos az ütőfogás, megjegyezném, hogy vannak játékosok, akik vannak, akik változtatott ütőfogással adogatnak, Szőke Péter változatlan ütőfogással adogat. Lassan indítja az ütőfejét hátra, majd leengedi a tarkó mögé, és ebből a helyzetből felgyorsul a mozdulat egész a labda találati pontjáig. Nagyon figyelni kell a labda helyes feldobására, mert ellenkező esetben, ha rosszul dobjuk fel a labdát, akkor az egész adogatásunk értékét veszíti, és nem tudjuk helyesen eltalálni. De hogy kell jól feldobni? Hova kell dobni? Milyen irányba? A labdát nem szabad túl korán a tenyérből elengedni, a tenyérben tartva vezetni. A jobbkezes játékos esetén a jobb vál fölé helyezni, balkezes esetén a bal vál fölé, mint Szőke Péternél látjuk. És olyan magasra dobni, hogy az ütővel meghosszabbított karunkkal éppen elérjük azt a magasságot. Minél magasabban legyen a labda, az megütés olyan magasságban, hogy az ütővel éppen elérjük. Na most az adogató udvar ugye nagyon kicsinek látszik így a hálón túl. Mégis a menő játékosok nagyon jól tudják helyezni egy-egy pontjára a labdát. Mi szerint történik ez? Először is rengeteg gyakorlás után érik el azt, hogy oda ütik csaknem egy 20-25 cm-es területre, ahova kívánják. Attól is függ, ismerve ellenfelük játékerejét, ütéseit, melyik ütése a gyengébb, hol érhetnek el könnyebben poénokat. Tehát oda helyezik, amit az nem szeret. Így van. Mi a lábhiba? A lábhiba egy olyan szabály, ami azt jelenti, hogy a labda megütésének pillanata előtt a vonalra lépni nem szabad. Köszönöm szépen, tökéletes magyarázat. Gyerekek, gyertek egy kicsit Szőke Pétertől is kérdezzünk egy-két dolgot. Azt hiszem érdemes. Péter, mindjárt első kérdés, hogy lehet megtanulni ilyen jól adogatni? Te hogy tanultad? Úgy álljál, hogy lássanak valamennyien a gyerekek. Hát annak idején fiatalabb koromban nagyon sokat gyakoroltam. Edzések után egy nagy kosárba összegyűjtöttem 50-60 darab labdát. Egy bizonyos fél órát, 3 órától gyakoroltam. Próbáltam kockában minél több szervát beütni, hogy később ez egy erős fegyverré váljon. Hát azzá vált.
Hát igen, mert nagyon sokat gyakoroltam. Itt a kiváló alkalom, hölgyek, urak. Kinek van valami kíváncsi kérdése Péterhez? Mi a balkezesik előnye az adogatásban? Biztos balkezes vagy te is, azért kérdezted. Hát a balkezes játékosok általában előnyben vannak a jobbkezesekkel szemben, mert a játékosoknak a nagy többsége általában jobbkezes, és amikor egy balkezessel kerül szembe, akkor ugye minden fordítva jelentkezik, és bizony az elején egy kicsit kellemetlen a balkezesekkel való játék. Te jól tudsz adogatni? Hát, most megyeget. Megyeged? Na azért nem tudom, hogy bánod-e, hogyha Péter megnézi, és esetleg ad neked tanácsot, miután te is balkezes vagy. Igen, hát úgy látom, hogy egy kis gyakorlásra lesz szükség, főleg edzések után nagyon sokat gyakorolt, de nagyon jól adogat tulajdonképpen, nagyon kell figyelni a labda feldobására, amit már Robi bácsi is mondott. Amikor földobod a labdát, akkor a labdát akkor kell eltalálni, amikor a labda a legmagasabb ponton van. Tehát akkor, amikor a labda már esik visszafelé, akkor már nem tudod a legoptimálisabb pontban megütni, akkor már egy kicsit össze kell görnyedni, hogy a labdát rendesen meg tudja ütni, és hogy a testnek a tengelyébe kell a labdát földobni. Tehát nem lehet eldobni ide a hátam mögé, a maga mellé se lehet nagyon, mert ha maga mellé dobom, akkor ide le a magad elé ütöd a labdát. Az se baj, ha nő egy kicsit, nem? Hát az se baj, én is elég magasra nőttem, de én sem voltam a legmagasabb a gyerekek között, amikor kezdtem játszani. Köszönöm szépen. Ez azonban már magasabb fok. Az, hogy hogyan készülnek a teniszező gyerekek, akik valójában is ezzel foglalkoznak, iskolán kívül így sportolnak, edzéseken milyen rávezető gyakorlatokat végeznek, azt is nézzük meg. Az adogatáshoz szükséges első mozdulatsor a gyerekek most mutatják be. Labda eldobás, ütő nélkül, sokszor ismételve az adogatás mozdulat készségi fejlődését segíti elő. A következő gyakorlat az ehhez hasonló lenne, csak a másik kézben is labda van, és a bal kéz által feldobott labdát a jobb kézben szorongatott labdával eltaláljuk. Miért kell a jobb kézbe is labda? Nem lehetne ököllel csak? Lehetne ököllel is, de így még jobban érzékeli talán a tanítvány, hogy a találati pontot milyen magasságban kell keresnie. Tehát földobja a labdát, és a másik labdával, ami a másik kezéből megpróbálja megütni. Pontosan így van. Te magad is csináltál ilyet? Én nagyon szerettem ezt a gyakorlatot, ez már több ügyesség kell, és ez szórakoztató gyakorlat. Ezt követi a harmadik gyakorlatunk, amikor a jobb kézben lévő labdával nem eltalálni próbáljuk csupán a feldobott labdát, hanem el is engedjük jobb kezünkből vagy bal kezünkből, az ütőkezünkből a labdát, és a levegőben kell találkoznia a két labdának. Magyarul, hogyha valaki ül a televízió előtt, és most elhatározza, hogy megtanul adogatni, két teniszlabda az első lépés, dobja föl az egyiket, és a másikkal próbálja eltalálni a levegőbe. De hát akkor lehet, hogy céllövő lesz inkább, nem? Nem, azért, hogyha a labdát megszereti, akkor marad a tenisznél. Köszönjük szépen! Köszönjük, gyerekek! Üljetek le, és nézzük a mai óra további anyagát, ami a nagyon jó adogatást követi. Ha jól sikerül az első adogatás, a jó teniszező bemegy a hálóhoz, és röptéz. Az adogatógép vállalta, hogy körülbelül egyforma erősséggel a hálón túl löki majd ide a labdákat, kell neki 2-3, amíg bemelegít, a másik oldalon pedig az ifjúsági válogatott tagjai röptézik vissza. A röptejáték a támadójáték hatásos befejezését jelenti. Itt szerezzük a pontok legalább 50%-át, amit nem az ellenfél hibáz el, hanem nekünk kell megnyerni. Az ifjúsági válogatott játékosok mutatják be. Nagyon lényeges a csukló helyes tartása a röptejátéknál, az ütő fejnek a csukló feletti magasságban kell elhelyezkednie. Mindig a test előtt kell a labdát találnunk, szinte ellentartani a labdát, rövid mozdulattal, de határozottan irányítani. Elég csak oda tenni az ütőt, vagy ütni is kell vele? Nem elég csak oda tenni az ütőt, hanem rövid mozdulattal, egy 20-30 cm-es vezetéssel irányítani kell a labdát. A lábnak mi a szerepe? A lábnak óriási szerepe van
ebben az ütésfajtában, mint a többiben is, de különösen azért, mert itt a labda gyorsabban érkezik vissza az ellenfél térfeléről, hiszen megközelítettük a hálót, lerövidítettük a labda útját is, és ezért rendkívül sok mozgással, apró mozgással, lábújhegyen való mozgással kell a labdát megtámadni. Mit kell csinálni, amikor jön szembe a labda? Amikor a labda szembe jön, akkor enyhén behajlított térdekkel várni kell a labda irányát, és amikor már eldöntöttnek véljük, hogy hova jön a labda, akkor elé lépni, megtámadni a labdát. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, gyerekek, elég volt. Hogy kell ezt megtanulni? Hát egy-két gyakorlatot ismerünk ehhez. Most a gyerekek egy olyan gyakorlatot mutatnak majd be, amelyik azt célozza, hogy a labdát melyik találati pontnál kell, milyen találati pontnál kell megütni. A hálóval egysíkban tartott kar és csukló mozdulattal határozottan ütik a háló szegélyét. Hogy kell tartani az ütőt? Az ütőt azt vagy változtatott, vagy változatlan ütőfogásban a játékstílustól függően tartják a játékosok, és Merre néz? Nem fordítom rá egy kicsit a labdára? Mert úgy látom, hogy egy kicsit, mintha nyitva lenne az ütőfeje. az ütőfejnek ahhoz, hogy a háló átmenjen a labda, természetesen egy kicsit nyitottnak kell lennie, de ezt határozottan, nem pedig merev csuklóval, mert akkor a labdapályán kívül lesz. No, akkor nézzünk, hogy mi a következő fázis ennek a megtanulásában. A labdák is előkerülnek most már. Ez egy mély röpte volt, tehát a háló szintje alól való ütés, de törekedjünk arra, hogy a háló szintje fölött találjuk el a labdát, mert csak így tudunk pontot érő ütést elérni. Milyen messzire kell a hálótól lenni a jó röptézőnek? A jó röptéző 1-1,5 méter távolságban van a hálótól, és ott üti meg a nyerőpontjait. Természetesen vannak olyan röpték, olyan gyorsan jön vissza a labda, hogy ezt a távolságot nem tudja megközelíteni a hálótól. Hát ez már magasabb szintű tudást igényel, hogy onnan milyen formában ütjük vissza a labdát. A dolog pofon egyszerűnek látszik, előre kell jönni a hálóhoz. Mikor lehet előre jönni a hálóhoz? Jól kivitelezett, erős adogatás után kínálkozik az alkalom arra, hogy hálóhoz jöjjünk, vagy pedig labdamenet közben az ellenfél ütése a térfelünkön röviden pattan le, akkor azt megtámadva egy előkészítő alapütéssel közelítjük meg a hálót. Tudunk röptézni. Akkor marad még mára egyetlen dolog, a lecsapás. A lecsapás az egyik legnehezebb ütés, de a leglátványosabb is a hálónál. Általában olyankor alkalmazzák az ellenszerét, az átemelést, amiből a lecsapás kialakul, amikor kiszorított helyzetben vagyunk. A lecsapásnál nagyon fontos a pontos hozzáállás a labdához, a helyes találati pont megtalálása, ezért mutatnak a gyerekek többségükben a bal kezükkel kell, illetve nem a játszókezükkel a labdára, hogy minél pontosabban tudják eltalálni. Ez egy ölőütés, amellyel azonnal pontot kell szerezni, mert ha az ellenfél valamilyen módon eléri, visszaüti, akkor jóformán az egész pálya üresen áll. Ez azonban nehéz, én azt hiszem. Ez nagyon nehéz, talán nem is ajánlanám rögtön a kezdőknek a lecsapás tanulását, 1-2 év eltelte után inkább könnyebbé válhat. Nagyon megpörgette ezt is Connors. Indít, gyorsít. Borg még csak visszaüt. És most Borg megpróbál átemelni. A mai tanulásnak ezzel vége, a játék azonban még hátra van, és miután ez a lecsapás ez nagyon nehéz, természetesen amit nektek házi feladatnak szánunk, nem ebből lesz, hanem abból, amit most be fognak az ifjúsági keret tagjai mutatni. Hadd lássuk! Egymással szemben állnak, kezükben a teniszütő, egy-egy labda, és röptével ütik egymásnak a labdát, vagyis a labdának nem szabad földet érnie. Lehet nehezíteni, variálni a dolgot úgy, hogy mondjuk csak tenyeressel szabad röptézni, ha már valaki nagyon jól tud, vagy csak fonákkal,
A lényeg azonban az, hogy odaütni a másiknak a labdát, anélkül, hogy az leérne a földre. Itt most miután ezek a gyerekek elég magas fokon vannak, mint látjátok, elég sokáig el fogják a labdát ütögetni egymásnak. Én azonban megígérem, hogy a győztes nevét legközelebb megmondom, és a győztes szép jutalmat kap, egy doboz teniszlabdát. Szervusztok, viszontlátásra! Szervusztok gyerekek! Negyedszer találkozunk a tenisz suliban, amelyben most bemutatom nektek, bár úgy érzem, hogy sokan ismeritek is, Gulyás Istvánt, Magyarország örökös teniszbajnokát, a Magyar Teniszszövetség elnökét. Gulyás István sikereit elsősorban hihetetlen akaraterejével érte el. Milyen szerepe van a teniszjátékban az akaraterőnek? Minden sportban az eredményes szereplésnek több összetevője van, így a teniszsportban is nagyon fontos az akaraterő szerepe. Én egyik legfontosabb tényezőnek tartom, mert úgy érzem, hogy az akaraterő nélkül nem lehet azokat az eredményeket elérni, amit célul tűztünk ki magunk elé. Ez megmutatkozik edzésen és versenyzésen egyaránt. A játékosok egy közel azonos tudásúak, valakinek győzni kell, és általában mindig az győz, amelyik nagyobb akaraterővel rendelkezik. Örökös bajnokunk nem jött üres kézzel. Érmekkel, oklevelekkel, serlegekkel érkezett. Mindegyikhez valamilyen kedves emlék fűzi. Kezdjük talán ezzel. Igen, ez az egyik első érmem, amit még Pécset 1945-ben nyertem. Ehhez kapcsolódik az első írásos oklevél, a fiú egyesben második lettem. A legnagyobb, legalábbis itt méretre, ez a serleg. Igen, ez a Magyar Teniszszövetség örökös vándordíja, amit 950-ben alapítottak, és én 54-től egy megszakítással 71-ig nyertem a magyar bajnokságot. 15-ször sorban. Párizshoz is kellemes emlékek fűzik Gulyás Istvánt. Igen, nagyon szerettem a párizsi versenyeken játszani, mert salakpályán volt megrendezve, ami köztudomású az én kedvenc pályám volt. A nemzetközi Fair Play díjat itt nyertem el, az UNESCO, amit az UNESCO alapított, 67-ben kaptam meg. Ugyanezt ebben az évben a Magyar Újságíró Szövetségtől és a OTSH-tól is elnyertem. A fair play tiszta játékot jelent, azaz sportszerűséget. A tenisz alapvetően tiszta játék, Gulyás István mégis különösen sportszerű volt. Igyekeztem mindig a játék szabályai keretein belül sportszerű lenni. Úgy érzem, hogy ez egy alapvető követelmény. Kellően tisztelte az ellenfelet Gulyás István, de mondjuk nem mindig a játékban, mert azért legyőzte őket. Nos, egyáltalán a Teniszszövetség elnöke mit köszönhet a teniszsportnak? Hát egy egészséges életszemléletem, életvitelem alakult ki, még ma sem dohányzom, nem fogyasztok alkoholt. Megszoktam a rendszeres testedzést, most is, amikor pedig már nem játszom teljesen rendszeresen, azért minden héten több alkalommal teniszezek, úgyhogy én úgy érzem, hogy ez egy elég sok, amit köszönhetek a tenisznek. Úgy érzem, hogy Gulyás István megőrizte a fiatalságát is, és bejárta közben a világot is. Igen, hát köszönhetek a tenisznek, ugye olyan sok mindent, hogy több európai és tengeren túli országot bejártam, nem is egyszer, sokszor. Azt hiszem, hogy ezeket a lehetőségeket mondjuk más körülmények között nem tudtam volna megteremteni. A tenisz suliban találkoztunk Gulyás Istvánnal, aki feltétlenül tud jó tanácssal szolgálni a tenisztel most ismerkedő fiataloknak. Nos, melyek ezek a tanácsok? Hát elsősorban a rendszeres munkára gondolok, azt a kitűzött célt mindenféleképpen meg kell valósítani, állandó mozgással és hát nagyon lelkiismeretesen, szorgalmasan a maguk elé tűzött feladatot igyekezzenek maradéktalanul végrehajtani. És ha ezt megteszik, akkor
nem fogja őket a versenyeken csalódás érni. Köszönjük szépen! Csanádi Klára és Bartos Csilla sikert aratott a teniszsuli legutóbbi órájában. Mint emlékeztek, befejező játékunk röptejáték volt a hálónál, és ezt a két kislány nyerte meg, amint az Gyulai István megígérte, mai adásunkban jutalmat is adunk át ezért. 6 darab teniszlabdát, gratulálunk Csillának és Klárának, és egy-egy plakátot a teniszsuli felirattal és Björn Borgot ábrázoló stilizált rajzzal osszátok el testvériesen egymás között. A legutóbbi órán szó esett tehát az adogatásról, a röptejátékról és a lecsapásról. Ma a taktikai elemekkel ismerkedünk, segítő társam most is Mahán Róbert. Kezdjük az adogatás taktikájával. Tudjuk, most már adogatással indul a játék, nagyon fontos ütés, ezzel rögtön előnyös helyzetet tudunk magunk számára alakítani, ha jól sikerül. Sziráki László adogatása remekül sikerült, ám a visszaütés is pontot ért. Amennyiben első adogatásunk nem sikerül, úgy második biztonsági pörgetett adogatást igyekszünk az ellenfél térfelére behozni, hogy kialakulhasson a labdamenet. Itt nem alakult ki, mert Benyik János rögtön pontot csinált. Ilyenkor keressük, azt hiszem, az ellenfél gyenge pontját. Legjobb, ha megtaláljuk mindjárt a mérkőzés elején, mert így kapunk egy támpontot, hogy hova üssük gyengébb második adogatásunkat. Közvetítéseinkben gyakran alkalmazzuk az ász kifejezést az adogatásoknál. Ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy az adogató játékos olyan erővel, olyan ügyesen, olyan jól helyezte adogatását, hogy a fogadó nem tud hozzáérni a labdához. Gyors talajú pályákon azt hiszem kihelyezzük a labdát. Kicsit más az adogatás taktikája, igyekezzük kibillenteni egyensúlyából ellenfelünket azzal, hogy oldalirányú adogatásokat, úgynevezett vágott adogatásokat ütünk, hogy a visszaérkező return, adogatás-fogadás után a hálóhoz futó játékos üres pályával találja magát szembe. Jó lenne ezt is bemutatni. Sziráki László adogat, Benyik János fogadja, megpróbáljuk még egyszer. Az első adogatás nem sikerült. Igen, a játékban is kétszer lehet. Benyik János fogad, és az üresen maradt játék részre üti vissza a labdát Sziráki László, és ezzel pontot szerez. Ennyit az adogatás taktikájáról. Az adogatás visszaütés, a fogadás taktikája következik. Nagyon nehéz ütés, hiszen ellenfelünk az adogatással igyekszik jó helyzetet teremteni saját maga számára. Így nagyon lényeges az, ha az első adogatás bejön, igyekezzünk azt mindenképpen a pályára visszahozni, hogy labdamenetet kialakíthassuk. Abban az esetben, hogyha nem túl erős ez az első adogatás, vagy második adogatásról van szó, akkor mit kell cselekedni? Több lehetőség kínálkozik. Egyik ilyen lehetőség az, hogy a hosszan a vonal mentén helyezzük a labdát, lehetőleg minél közelebb az alapvonalhoz, ellenfelünket hátul tartsuk. Másik ilyen megoldás, hogy keresztirányban hosszan, vagy keresztirányban röviden a háló mögé ejtjük a labdát, előre hozzuk ellenfelünket, majd az üresen maradt pályába ütjük a labdát, pontot nyerve. Mit tegyen a fogadó akkor, amikor az adogató rohamozza a hálót, azaz támad? Ebben az esetben kíséreljük meg lábához ütni a felfutó játékos a labdát, ezzel olyan helyzetet alakítsunk ki, hogy a háló alól kelljen neki ütni, mint láttuk, nem is sikerült, ez nagyon nehéz visszaadási mód. A másik ilyen, hogyha a fogadójátékos a vonal mentén igyekszik a felfutó adogató mellett elhelyezni a labdát, nagyon nehéz visszaütni, nem is sikerül. Az adogatás és a fogadás taktikájáról beszéltünk már, a teniszben azonban kialakulhat hosszabb labdamenet is. Ilyenkor milyen taktikát kell követni? Ez különösen úgynevezett lassabb salakpályákon fordul elő, amikor az adogatást nem követi a hálóra futás, és alapvonal játék alakul ki. Mozgatja egymást a két játékos, felméri a lehetőségeket, és igyekszik a kínálkozó alkalmat valamilyen formában kihasználni, hogy pontot érjen el. Mindig a legtávolabbi pontra, hogy többet kelljen futni a játékosnak, vagy pedig egy hosszú labda után rövidet üssünk, futásra kényszerítve ellenfelünket. Sajnos ez nem sikerült. Benyik megpróbálja majd, gondolom, még egyszer, vagy az sem lehetetlen, hogy Sziráki. Íme.
és már is pontot ért el. Másik hatásos fegyver az, hogyha úgynevezett kontrajátékot alkalmazunk ellenlábra. Az egyik oldalra kiszorítjuk ellenfelünket, majd bemutatunk egy cselt a másik oldalra, de mégis visszaütjük, és így kellemetlen helyzetbe hozzuk ellenfelünket. Tehát magyarul odaütjük, ahonnan elindult. Ez a kontrajáték. Különösen akkor alkalmazzuk, hogyha már ellenfelünk nagyon fáradt, akkor nehezen tud visszajönni kedvező pozícióba. Harmadik változatunk is van. Van olyan változat, amikor a játékosok leszorítani kívánják egymást a pályáról, egy jól felpörgetett alapvonalnál lepattanó labdát, röviden üt vissza az ellenfelünk, és ezt megelőzzük a hálónál, és pontot érünk el vele. Ilyenkor szinte a leszoruló játékos a kerítésig megy hátra. Igen, szinte kiszolgáltatott helyzetben van. Támadó taktika. Még egy változatot mutatnánk be, amikor a játékosok hátulról keresztjátékot játszanak, taktikai szempontból nagyon fontos, valószínűleg mindketten ellenfelük gyenge pontjára játszanak, majd hirtelen elgondolástól vezérelve egyenesbe megtámadja a labdát, futásra kényszeríti ellenfelét, könnyű labdát kap vissza, nem ebben az esetben, és pontot ér el. Talán még egyszer sikerül. Az alapelemeket láthattuk most is. Itt ez az úgynevezett keresztjáték, majd az egyenes, és meg is van a pont. Az egyes teniszjátékhoz hihetetlen állóképességre, erőnlétre van szükség. Hogyan lehet ezt megszerezni a teniszpályán? Hadd mutassunk be erre két gyakorlatot. Ausztráloktól származik, elnevezése ausztrál edzés. Az egyedül lévő játékos, jelen esetben Bartos Csilla, minden labdát egy pattanás után kell, hogy visszaüssön, mint a rendes mérkőzésen. Nagy terhet ró ez rá, hiszen a játék ritmusa érthetően gyorsabb, mint egy normális teniszmérkőzésen, hiszen mindkét partnera, edzőpartnera a hálónál van, és rögtön az elrontott labda után adja a másikat. A legritkább esetben ugyanarra a helyre, így sokat kell futnia, mozognia az egyedül lévő játékosnak. Bartos Csilla akkor csinálja ezt jól, ha már önmagával is találkozik. Igen. A másik változat? A másik változat az, ha a labdamenetet befejezik, az lenne, hogy az egyedül lévő játékos előre jön a hálóhoz, és a hálójátékot gyakorolja, míg a másik kettő az alapvonalról igyekszik őt megmozgatni a pálya mélységében, oldalirányában, majd testre ütött labdákkal is. Most egy jól irányított lecsapás után a lábához kapja a labdát, ismét egy átemelés következik, nagyon nehéz ütés vissza, és a felfutó játékos testére irányítjuk a labdát. Nagyon sok mozgást igényel, egy pillanatra sem szabad megállnia. Nagyon el lehet ebben fáradni. Benyik Jánosnak is csak hamar csavarni lehet a mezéből a vizet. Mahán Róbert meddig bírná ezt? Jó erőállapotban vagyok, negyed óráig talán tudom, de az attól is függ, hogy ki adja a labdákat. Ha jó barátom, akkor többnyire a kezembe adja a labdát. Ha kevésbé, de jót akar nekem, akkor lehetőleg minél messzebb. És ha már teljesen elfáradt az ember, akkor milyen tréfás gyakorlattal fejeződik be az edzés? Lazításként, feloldódásként úgynevezett kispályás teniszt szoktunk játszani. Az adogató udvarban két játékos a háló két oldalán, és már is indulhat a játék. A lényege az, hogy túl keményet, erőset nem szabad ütni, játékba kell tartani a labdát, és apró mozgásokra késztetni az ellenfelet. Sziráki és Benyik a két játszófél, egy játékot játszanak pontosabb. Számolunk, egyelőre semmi az állás, Benyik átemelésére nagyon jól fut vissza. Sziráki aztán erre a fonákra is, és egy nagyon jól kihelyezett labda, 15 Benyik javára. Jó labdaérzéket, mozgáskészséget, ügyességet, ötleteket kíván ez az apró játék. Mintha egy kicsit nyögött volna Benyik, de mégis pontot szerzett, 30 a javára. Mi van olyankor, ha valaki nagyobbat üt a megengedetnél? Vagy semmisnek tekintik a pontot, vagy az ellenfél kapja meg, mint sportszerűtlen megnyilvánulást. Sziráki rontása után 40 az állás. El kell mondani, hogy Benyik ennek a játéknak köztünk a nagymestere, amint ez a játékból is kiderül, még ezen a kis területen is meg tudja mozgatni ellenfelét.
Ez most mellé ment, mármint a vonalon túra, szépített Sziráki, 40-15. Szabályaihoz tartozik még, hogy mindig a másik játékos adogat, nem úgy, mint a teniszben. Ez pedig a játék végét jelzi. Győzött tehát 1-0 Benyik, és most benépesül a másik két adogató udvar is. Gemzicki Gergely és Győrbíró Csaba is ugyanezt a játékot játsza. Mi pedig elbúcsúzunk a tenisz suli 4. órájával, felhívjuk a figyelmet, a gyerekek figyelmét arra, hogy ezt a játékot bizony otthon is játszhatják, udvaron, strandon, akárhol, ahol ekkora sík terület adódik, és természetesen van ütő és labda. Szervusztok, a viszontlátásra! Szervusztok gyerekek, ez a teniszsuli utolsó órája. Most is ismétléssel kezdünk. Legutóbb az egyes játék taktikai vonatkozásaival foglalkoztunk. Azzal, hogy hova helyezzük az adogatást, a visszaütést hova helyezzük, azzal, hogy hova helyezkedjünk, amikor az ellenféltől jön a labda. Aztán nagyon fontos volt az a rész, hogy hogyan lehet az ellenfelet hibázásra kényszeríteni. Minél messzebb ütni tőle a labdát, ez talán a legkézenfekvőbb. Vagy éppen odaütni, ahonnan indul, ahova várja az ütésünket, nem tud visszafordulni gyorsan. Vagy sok hosszú labdával leszorítom az alapvonalhoz, és amikor nagyon messze van, akkor röviden a háló mögé ejtek. Ez is egy nagyon hatásos fegyver. Vagy kitapasztalom azt, hogy mi a gyengéje, és lehetőleg oda játszok. És így tovább, és így tovább, és így tovább. Szó volt a lábmunka fontosságáról, és az állóképesség fontosságáról. Hisz hiába van meg a fejünkben a sok jó elképzelés, ha nincs hozzá erő, minden sportban így van ez, nem tudjuk végrehajtani. Ma a tenisz egyik leglátványosabb, legérdekesebb, legnépszerűbb részével fogunk foglalkozni. Hogy mivel? Hát a párossal. Ma Jákfalvi Béla tanár úr segít nekünk, a Magyar Teniszválogatott Szövetségi kapitánya. Szeretettel köszöntöm, köszönöm, hogy elfogadta ezt a felkérést. De miért van az, hogy egy-két igazán nagy játékos, nagyon ritkán játszik páros, például Borg. Ugyanakkor vannak wimbledoni páros győztesek, akik nagyon ritkán érnek el egyéniben szép sikereket. Van valami ellentmondás, valami kizáró szempont? Nincs kizáró szempont, hiszen pont az idei wimbledoni döntő bizonyította, hogy McEnroe mind a két számban tudott győzedelmeskedni, tehát egyesben is és párosban is. Feltétlenül teniszezni kell jó tudni annak, aki jól akar egyest és párost játszani. Na most gyerekek, azért, hogy ne csak beszélgessünk mi itt egymással, bár Jákfalvi tanár úr nagyon érdekes dolgokat tud mondani a teniszről és a párosról, megkértük 4 éljátékosunkat, hogy közben párost játszva illusztrálják azt, amit majd itten meg fogunk állapítani, pontosabban, amit a tanár úr elmond. Baranyi Szabolcsot és Sziráki Lászlót az egyik oldalon, a másik oldalon pedig a korábbi tanár urat, Mahár Róbertet és Szőke Pétert. Nem vérre menő küzdelem, de nagyon szép a páros igazi lényegét, felvillantó mozdulatokat, labdameneteket kívánunk majd látni, és biztos, hogy a magyar éljátékosok erre jó partnerek lesznek. Hát akkor halljuk hozzá a magyarázatot. Hát talán az első dolog az, hogy mi szükséges ahhoz, hogy egy jó páros kialakuljon. Én úgy gondolom, hogy feltétlenül tisztelni, szeretni, becsülni kell egymást, és lelkileg ki kell egymást egészíteni a játékosoknak, hiszen egy rosszalló pillantás az nagyon sokszor önbizalmát lelki a másik játékosnak, és ez nagyon sok problémát jelenthet a páros a megnyerésével szemben. Az is előfordulhat, netán, vagy elképzelhetetlen teniszben, hogy valaki azt mondja a partnerének a rosszalló pillantáson túl, hogy ennyi, a mindenit miért nem figyelsz? Hát sajnos még ezen túlmenőnek is néhányszor előfordult már olyan is, hogy egyik másik játékos a társát korholta, szitta. Hát én remélem, hogy az én játékosaimnál ez nem fordul elő. Nem szabad teniszben? Nem. Akkor gyerekek, ezt ne! Na most hogy kell felállni a párosba? Vagy kezdjük talán inkább avval, ami már korábban elhangzott, hogy mi a különbség az egyes és a páros játék között. A pályában például van. A páros játék közben a folyosót is használjuk, és a folyosó is játékban van. Ez azt jelenti, hogy sokkal nagyobb területet kell befogni a 4, illetve 2 játékosnak. A pároshoz felállni úgy kell, hogy az adogató játékos partnere az közvetlenül a háló közelébe helyezkedik el. A fogadó pár, mint ahogy most a Szőkénél látjuk,
egy kicsit hátrébb helyezkedik, a fogadó partnere pedig közvetlenül az adogató vonalnál. Miért van ez így? Ezt azért kell így elhelyezni ezeket a játékosokat, mert így van legtöbb sanszuk megjátszani ezeket a bizonyos területeket, hiszen most a pálya felét a Baranyinak kell fogni az adogatás után, itt pedig a Mahár Róbertnek. Na most figyeljük a következő labdamenetet, Baranyi Szabolcs fog adogatni, Szőke Péter fogja fogadni. Mire kell Baranyinak törekedni most? Pontosabban Szőke a visszaütésnél mire fog majd figyelni? Várjál Szabolcs addig, amíg halljuk, hogy mit kell majd csinálni Péternek. Az adogató játékosnak elsősorban oda kell adogatnia, ahonnan a fogadó játékos valószínűleg gyengébben fogja tudni visszaadni a labdát. Jelen esetben ez mit jelent? Ez majdnem minden játékosnál a fonák oldalt jelenti, és a Baranyi Szabolcsnak most a középre kell helyeznie a labdát. Oda is helyezi, és Szőkének. A Szőkének is, és a Robinak is ugye az az elsődleges célja, hogy elfoglalja a támadó pozíciót. Mivel az adogató játékosnak van ehhez elsődleges joga, vagy lehetősége, a fogadó pár is nagyon gyorsan megy föl a hálóhoz. Közben elakad a szavunk, mert mi is a labdát figyeljük. A fogadó játékosnak mire kell törekedni, hogy adja vissza a labdát? Tehát most megint előállt az a helyzet, ami az előbb Baranyi Szabolcs, Szőke Péternek. Kis türelmet még. A fogadó játékosnak nagyon kell törekednie arra, hogy a labdát keresztbe adja vissza, a háló szintje alatt lebukjon a labda, és ezáltal lehetősége legyen a támadó pozíció elfoglalására. No, megnézzük. Ezt nem kellett. Előre is tudott jönni Szőke Péter. Mind a ketten közel a hálóhoz megpróbál átemelni, és nagyon sikerrel ravaszul Baranyi. Mint láttuk, a játékosok törekedtek a támadó pozíció elfoglalására, hiszen a játék közben a pontoknak a nagy részét hálónál tudjuk megszerezni, és minden játékos igyekszik minél gyorsabban a hálóhoz kerülni. Szoktak-e egymással beszélgetni, vagy valamilyen módon egymásnak jelt adni a játékosok, taktikára vonatkozóan, vagy akármilyen kapcsolattartás van-e köztük a mérkőzés folyamán? Természetesen a játékosok rengeteget beszélgetnek egymással, mérkőzés közben is lelkileg segítik egymást, de különböző jelzésekkel is informálják egymást. Mint ahogy most látjuk, Mahár Robi a bal kezével mutatja partnerének. Nem mondjuk meg, hogy mit. Hogy mit? Ez valamit jelent. Utána megmondjuk a gyerekeknek, mert ha megmondjuk, akkor Baranyi tudni fogja a túloldalon. Tehát Szőke Péter ebből a jelzésből tud valamit. Igen, annyit azért áruljunk el, hogy ez a jelzés arra vonatkozik, hogy a Robi megindul-e közép felé, vagy pedig a helyén marad. Jó. Tehát mi már tudjuk, hogy mit fog csinálni, Baranyi Szabolcsnak fogalma nincs róla, nézzük, hogy hoz-e eredményt. Hozott. Mit mutatott Robi? Robi azt mutatta, hogy az adogatás, sikeres első adogatás után indul középre, és lehalásza, elszipkázza ezt a return, amit a Baranyi Szabolcs üt. Mert várhatóan, ugye egy jó első adogatás után a fogadó ember keresztbe próbálja visszaütni a labdát. Robi, mit látunk? Mi látjuk, csöndesen el ne áruljuk. És most mi történt? Most az történt, hogy ismét mutatta Robi partnerének, hogy beindul középre, de Szabolcs már elővételezte, megelőzte őt, és egyenesbe ütötte a return. Ott volt viszont Szőke Péter, aki tudta a jelből, hogy arra a térfélre kell mennie. Igen, de a röptét, az első röptét sajnos elrontotta. Hát sajnos az ő szempontjából, Baranyi szempontjából, hál' Istennek. Így van. No, mi a következő mutogatás? Itt van a jel, mi látjuk, Baranyit meg megeszi a kíváncsiság. Mi volt? Most azt hitte Baranyi, hogy ismét indulni fog Robi keresztbe, de ő egy cselt mutatott, ott maradt a helyén, és egy nagyon könnyű röptét tudott beütni a pályára. Van-e másfajta felállás, mint ez? Van másfajta felállás is, ez egy kicsit cseles felállás, úgy is szokták ezt alkalmazni, és az ausztrálok vezették be. Ennek a lényege az, hogy az adogató játékos oldalán térfelén helyezkedik el a partnere. Vagyis most ott szemben, ugye bal oldalról adogat Szőke Péter, és ugyanazon a térfélen van Mahán is. Mi ennek a célja? Ennek az a célja, hogy a fogadó játékos, aki egy nagyon éles, nagyon kemény keresztütéssel rendelkezik,
ezt valamilyen módon hárítani tudják. Vagyis Baranyi ne üthesse most keresztbe a labdát, mert akkor Mahán leröptézi, hanem kénytelen legyen a folyosóba ütni? Kénytelen legyen a egyenesbe ütni, ott a háló magassága is kb. 10-15 centivel magasabb, és a játékosoknak a nagy része ezt nem tudja olyan jól végrehajtani, mint a keresztütéseket. Nézzük, Baranyi elfogadja ezt a kényszert. Kénytelen. Szőkéjéké a pont. Szőkéjéké a pont, igen. Van-e egyéb cselezési lehetőség? Ezt nem cselnek tekintem, de azt a mutogatást annak. A cselezésnek több formáját ismerjük. Van olyan cselezési lehetőség, amikor a játékos elindul, egy cselt mutat, és ott marad a helyén. Ki fog cselt mutatni? Robi fog mutatni, Mahán Robi. Tehát úgy csinál a vállával, mintha bejönne középre, és ezzel azt véli elérni, hogy a illetve a fogadó játékos megijed és egyenesen adja? Ennek az a lényege, hogy a játékos, már aki ott elől áll, az a játékos kicsikar egy olyan visszaütést, amelyiket aztán utána könnyen, nagyon könnyen le fog tudni kezelni. Most egy olyat mutatunk majd, amikor a játékos kifelé cselez a folyosó felé, és utána indul majd középre. Nem sportszerűtlen ez? Megengedik a szabályok? Sose próbálták betiltani? Ezt a szabályok megengedik, a játékos bármilyen mozgást végezhet, csupán az van megkötve, hogy nem doboghat, nem csinált olyan dolgokat, ami zavarja az ellenfelet ebben a labdamenet megjátszásában. Vannak-e speciális gyakorlatok, edzésformák, amelyekkel a párosra készülnek a játékosok? Nem csak 4 játékos gyakorolhatja a páros játékot, hanem játszhatja ezt a 2 játékos is, mint a látható. Az adogatás és az adogatás visszaütése után mind a 2 játékos igyekszik a háló felé, mind a ketten keresztbe játszanak, és nagyon sok támadást indítanak. Nagyon élénk röptecsata alakul ki a játékosok között, és nagyon jól tudják gyakorolni a keresztjátékot. Amint az egyik labda kinn van, következik a másik páros, a másik átlós irány. Másik átlós irány. Ezt nagyon sokszor játsszuk mi a válogatott keretbe, pontra is, és mérkőzéseket játszunk hasonlóképpen. Gyakorlatilag a támadási érzéket, a háló rohamozást fejleszti? Igen, ezt fejleszti elsősorban, és a befejező röpteütésnek a gyakorlását és a megtanulását segíti elő. Köszönöm szépen, elnéznénk még sokáig. Gyerekek, lassan vége a teniszsulinak, mondom kicsit szomorúan. Egy valamiről azonban eddig még megfeledkeztünk, itt-ott elhangzott, de most egy kicsit összefoglalva szeretném a figyelmetekbe ajánlani, mert mindenkinek, aki a tenisszel foglalkozik, illik tudni egy-két alapfogalmat. Azt biztos tudjátok, hogy a tenisz legnagyobb nemzetközi versenye a Wimbledoni teniszbajnokság. De van még 3, ami majdnem ilyen nagy. Az Egyesült Államok nyílt teniszbajnoksága, a francia bajnokság, ezt salakpályás világbajnokságnak is nevezik, és az ausztrál bajnokság. Ha valakinek sikerül ezt a 4-et egy esztendőn belül megnyerni, ezt hívják nagy csapásnak, Grand Slamnek angolul, ez nagyon-nagyon kevés embernek, csak a legnagyobbaknak sikerült még eddig, például Borgnak sem még. Ezen kívül tudjátok azt, hogy a Davis kupa micsoda, 1900-ban alapították, ez a legnagyobb, legértékesebb csapattrófea, mi is részt szoktunk venni benne, eddig még nem sikerült elnyernünk. Aztán mit is kell még tudni? Hát egy-két magyar nevet feltétlenül. Mondjuk a legnagyobbakat, a legsikeresebbeket a mi sportolóink közül, Kerling Bélát, aki még a teniszen kívül asztali teniszben is a világ legjobbjai közé tartozott, Asbóth Józsefet és Körmöci Zsuzsát, akik megnyerték ezt a bizonyos salakpályás teniszbajnokságot, a világbajnokságot Párizsban, a Roland Garrost, Gulyás Istvánt, az örökös magyar teniszbajnokot, és napjaink legjobbját, Taróci Balást, aki ebben az esztendőben Párizsban, párosban lett első. Hát ennyit elméleti befejezésképpen. Gyerekek, miután itt vannak még a válogatottak, az éljátékosok, egész rövid időnk van még nekik is, használjátok ki, tanuljatok tőlük, kérdezzetek tőlük, tanácsokat lehet kérni, mozdulatokat lehet ellesni, így lesz a dologból jó játék, így lesz belőle fejlődés. Mi pedig búcsúzunk tőletek ezzel a képpel és ezzel a gondolattal, hogy sokat gyakorolni és nagyon szeretni ezt a sportot. Szervusztok, viszontlátásra!